Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat a következő videónk kapcsán, ahol is folytatjuk egy picit Jung elméleteit, bár azt ígértem a legutóbbi alkalmunk során, hogy őt már kipipáltuk. Mégis rádöbbentem arra, hogy van egy-két részlet, amit fontos lenne tisztáznunk még, és csak ezután fogunk tudni tovább haladni a tananyagban. És akkor, amikor őt átvettük, akkor viszont folytatjuk azoknak a fontos elmélet alkotóknak a sorát, akiket már elkezdtünk tárgyalni, és akik hát elkerülhetetlenül számítanak abban, hogy igazán megértsék, és tovább vigyék az egészség és személyiségpszichológia gondolatait. Úgyhogy ez lenne a mai tételünk. Meg fogom osztani a képernyőt önökkel, hogy a legutóbbi alkalmunkhoz hasonlóan láthassák is, és ne csak hallják. Az előadást végre rájöttem, hogy kell ezt csinálni. Sajnálom, hogy még csak most, de ez így sikerült. Na szóval, ha már Jungról beszélünk, és akkor itt megpróbálom, hát nem fogom tudni ilyen diavezetésbe csinálni, hogy látom, hogy ezt nem engedi meg a Zoom. Na semmi baj nincsen. Tehát, hogy Jung kapcsán nagyon szeretném már is a legelső dolgot letisztázni, amit általában soha senki nem szokott megjegyezni és felidézni, amikor elérkezik a vizsga ideje, mégpedig azt, hogy Jung az egyetlen olyan analitikus, aki típustant hozott létre. Ezt tényleg soha senki nem szokta tudni, folyton elfelejtik. Én nagyon kérem önöket, hogy jegyezzék meg, nem véletlenül hangsúlyozom ki ennyire, mert hogy ennek nagyon nagy jelentősége van. A típusba sorolás alapja mára 2 ponton dőlt el. Egyrészt azt mondja, hogy a tárgyhoz való viszony az, ami számít, másrészt pedig a funkciótípus, az úgynevezett funkciótípus. Tárgyhoz való viszony. Az analitikus irodalomban úgy hívjuk az ént, tehát önmagunkat, hogy a self, a másikat, mindent, ami más, mindent, ami a környezetünk, legyen az személy, állattárgy, bárki, azt tárgynak nevezzük. Tehát a tárgyhoz való viszonyt jelenti, tehát a külvilághoz, másokhoz való viszonyt jelenti így Jung is, hogy a környezethez való viszony, mint az első ilyen pontja a típusba sorolásnak. A második ilyen pont pedig az úgynevezett funkciótípust jelöli. Az extravertált és introvertált közötti viszony a tárgyhoz való viszonyt fogja megadni. Nem kultúra, társadalmi helyzet számít, hanem azban dől el, hogy valaki extraverzióhoz érzékenyített, hogy az extraverzió az, ami inkább hozzá kapcsolható, vagy az introverzió, hogy ő mennyire tud a külvilághoz, a külső tárgyakhoz, a külső személyekhez, emberekhez bármilyen szinten is kapcsolódni. Ezt jelenteni ez a fogalom. Na már most tisztázzuk le, hogy akkor mi az extraverzió, mi az introverzió, bár nagyon köznyelven forognak ezek a kifejezések is, úgy, mint a depresszió, meg az összes többi ilyesmi. De azért szeretném, hogy akkor tegyük helyre egy kicsit a fejekben, hogy mi mindent jelöl ez. Az extraverzió az azt jelenti, hogy külső tényezők vannak a tájékozódási pontok jelent előtérben, tehát az extravertált ember az nem annyira befelé figyel, lehetnek ugyan saját szubjektív nézetei, de ezeket többnyire elnyomják külső tényezők, viselkedésüket mindig a környezethez fogják igazítani, ami mindig látszólagos. Ha valahol alkalmazkodnának, az már súrlódással járna számukra. És ez nem jó nekik, mert a normalitást kockáztatná. Ha túl extravertált valaki, az elnyomja a szubjektumot tudatalattiba, és ezt kompenzálják majd álmokkal, testi betegségekkel, pszichés zavarokkal. A szervezetnek azok a forrásai, amik próbálják a pszichés egyensúlyt fenntartani. Van betegség és tudatalatti is ilyenkor, tehát hogy az extraverzió azért nem jó, mert valaki túlságosan kifelé figyel, akkor nem törődik igazán a szubjektummal, nem figyeli a jelzéseit, és az testi betegségekben, rossz álmokban, és egyéb jelzésekkel, zavarokkal, pszichés zavarokkal is fogja jelezni számára az idegrendszer, hogy nem jó az irányomvá tart. Normál esetben extrovertált valaki, ha extravertált mechanizmusok vannak nála túlsúlyban, akkor nevezzük extravertáltnak.
Tehát, hogyha ezek a mechanizmusok érnek, biztosan találkoztatok már ti is olyan emberekkel, akik ilyen hihetetlenül társaság középpontja típus volt, nagyon szeretett szerepelni, szeretett a figyelem középpontjában lenni, nagyon figyelt arra, hogy másoknak a véleménye mit van, nem annyira törődött azzal, hogy ő benne mi van. Tehát, hogy az ilyen típusú emberek azok, akiket extravertáltak nevezni. És lehet, hogy ezek az emberek nagyon jó közszereplőké tudnak válni, meg népszerűek tudnak lenni, de amint hallhattátok, van ennek árnyoldala is. Na de akkor nézzük meg az introvertáltakat, hogy ők vajon hogy működhetnek. Az introvertált típus számára a világ nem önállóan, hanem csak úgy létezik, ahogy ők szubjektíven azt észlelik. A tárgyhoz való viszony így nyilvánul meg, hogy a benyomásaikra támaszkodnak, szubjektív tényezőkből indulnak magyarán. Ha ez nagyon erős valakiben, akkor elégtelenül viszonyul a külső tárgyakhoz, tudattalan kompenzációs mechanizmusok indulnak be. És emiatt erős tárgyhoz való kötődések alakulnak majd ki. Na ezt akkor lefordítom magyar nyelven, mert ez ilyen igazi, analitikus, irodalmas megfogalmazásban egy kicsit kevésbé elvihető. Tehát azt mondják, hogy azokat a típusokat képzeljétek el introvertáltnak, akinek van egy ilyen meggyőződése, hogy majd ő eldönti. Majd ő megmondja, majd ő eldönti, hogy egyet tud-e érteni ezzel vagy azzal, avagy sem. Tehát az ilyen típusú ember, aki jó meghallgatja a külvilág véleményét, de olyan nagyon nem hallgat rá, hanem azt mondja, hogy majd ő ezt így átgondolja magának, és akkor ahogy az ő eszmerendszerében eldől, az majd lesz valahogyan. Nagyon szeretnek a saját benyomásaikra támaszkodni, és akkor ennek mentén döntik el, tehát hogy hogyan viszonyulnak a külvilághoz. Teljesen nagyon-nagyon szubjektívek tudnak lenni. És ezzel az a baj, hogyha túl erős valaki ebben, tehát ha túlságosan így viszonyul, akkor tudattalan kompenzációs mechanizmusok indulnak majd benne, és emiatt erős lesz tárgyhoz való kötődése. Tehát, hogy tudattalan kompenzációs mechanizmusok, hát nem jól fog viszonyulni, nem fog jól beilleszkedni az introvertált embernek ez a hátránya. Na most ebből, amit érdemes megjegyezni majd, hogy egyáltalán nagy vonalakban mi az, hogy extrovertált, introvertált, illetve hogy minek mentén sorolta be ezekben a típusokba az embereket, és hogy a típustanának ugye ez volt az első és nagyon sarkalatos pontja, hogy a környezethez hogyan viszonyul valaki, tehát ezt a két pontot azért próbáljátok megjegyezni. És akkor a második pont az úgynevezett funkciótípus, amiről már egy kicsit beszéltem, ami azt mondta, hogy 4 pszichés funkciót képviselhetünk, amelyekben ezek nem léteznek, csak valamely általános személyiségtípusok együtt kifelé vagy befelé áramló energia látja el az érzékeléseket. Az energia kifelé, befelé irányul, ennek hatására különböző típusok alakulnak majd ki. Van a gondolkodó típus, az érző, az érzékelő és az intuitív. Ez ezt így fogalmazta meg, hogy a gondolkodó típus, az például extrovertált, introvertált típusnál, ez intellektuális megismerés és a logikai következtetés ember típusa. Hogy van az érző, az érzékelő és az intuitív. Van hozzá egy kicsi leírás, de nem kell ezeket bemagolnatok majd, hogy tudom én, az érzékelő típusnál az érzékelés dominál, motiválja a viselkedést. Tehát, hogy inkább csak annyit jegyezzetek meg, hogy mi is az a 4 típus, a gondolkozó, érző, érzékelő, intuitív, meg ez a 4 típus, ez micsoda nagyjából, az már így bővebben nem kell, csak hogy az energia kifelé és befelé áramlás alapján szabályozta, hogy határozta meg ezeket, és akkor ő azt gondolta, hogy ezek alapján tulajdonképpen 8 típust lehetne összesen felállítani. Mert hogy, most gondoljatok bele, hogy van az extravertált, introvertált, és azt mondtam, hogy az extravertálton belül van ez a fajta 4 felsorolás, a gondolkodó, érző, érzékelő, intuitív. És az introvertálton belül is ugyanezt így le lehetne szögezni, hogy van gondolkodó, érző, érzékelő, intuitív. Tehát ugyanezt 2 felsorolás található mind a 2 típusnál, ami összesen 8. Ennyit jegyezzetek meg, kérlek, hogy
gondolkodó, érzékelő, intuitív, ugye, amit már elégszer elmondtam, és hogy ezeken belül határoztam meg, hogy extrovertált vagy introvertált valaki. Ezek az úgynevezett funkciótípusok, valamint a tárgyhoz való viszony, az a két döntő pont, ami alapján Jung besorolta az embereket típustanába. Ő egyetlen analitikus típust nem tartott. Ennyit idézeteknek kérlek benneteket. És hát ugye Jungnál megbeszéltük, hogy mik voltak még azok a fő fogalmak, illetve bárkit, amikor elkezdtek majd tanulni. Arra kérlek benneteket, hogy ezt úgy, hát úgymond észre csináljátok, tehát, hogy is fogalmazzam csak. Mindenkinél azt nézzétek majd meg, hogy mik azok a fő fogalmak, ami az ő elméletében kimagaslóan fontosak voltak. Ezeket kérlek, hogy figyeljétek meg, és vegyétek előtérbe, amikor elkezdtek tanulni, mert valószínűleg ennek kapcsán fogtok majd találni kérdéseket is a dolgozatban. Mire gondolok például ennek kapcsán? Most nem kell nagyon messzire menni, hogy például Jungnál megérzitek, hogy az elf, persona, árnyék, anime, animus. Tehát, hogy ezek azok a fő fogalmak, extroverzió, introverzió, miből állt a típustana, és hogy hogyan zajlik az individuáció folyamata, hogyan képzelte a személyiségfejlődést, milyen szakaszokon keresztül vezet, mi volt számára a kollektív tudattalan, mi volt a személyes tudattalan, hogyan épült meg fel számára a psziché, hogyan nézett ki, és akkor emlékeztek erre az ábrára, ami volt az előző. Tehát, hogyha ezt így tudjátok, akkor már így rendben lesztek, nem lesz baj a vizsgán. Minden további esetben pedig próbáljatok erre figyelni majd, amikor készültök a vizsgára. Minden egyes elméletalkotónál. És akkor most, hogy ezt így elővezettem, majd próbáltam közben saját lászítanak is egy kicsit arrébb tenni, hogy én is jól láthassam a diákat, akkor ugranék a következő elméletalkotóra, aki nem kevésbé fontos, pedig nem más, mint Murray. Akinél, hogyha ugyanígy ezeket a vázlatpontokat össze kellene szednetek, akkor a personológia, mint fogalom lenne az, amit biztosan előtérbe kell helyezni, és amivel nagyon, nagyon fontos, hogy foglalkozzatok, és ne felejtsétek el. Képzeljétek el, hogy ez a Murray pályája elején egy pszichoanalitikus volt, a Bostoni Pszichoanalitikai Intézetnek az egyik alapító tagja is volt, ebben is részt vett ebben, és megmaradtak ugyan vonások az elméletében a pszichoanalízisből, de ezeket nem nevezhető az elméleteit, nem tudjuk mi sem pszichoanalitikusnak nevezni, tehát ő maga sem volt már pszichoanalitikus, valamint a personológia volt az ő elmélete, mert hogy ő egy embert akart hosszú ideig tanulmányozni, és ő úgy volt vele, hogy egy embernek a dinamikáját kellene hosszasan megfigyelni, ez a cél. Nála is volt így ego és szuperego felosztás, ezt legalább hozta a pszichoanalízisban. Azt mondta, hogy a személyiség az egy hipotetikus agystruktúrák működésére egységet jelent. Tehát, hogy vannak agystruktúrák, amik különböző viselkedéseket hoznak létre, amik nem annyira szilárdan vannak jelen, hanem kicsit hipotetikusan, kicsit megfoghatatlanul, de hogy így alkotnak egységet. Jó, és akkor ezek az agystruktúrák tehetnek a viselkedésünkről, ezek határozzák meg azt, hogy éppen a mi személyiségünk az milyen és hogy működik. Gondoltak arra. És akkor azt mondta, hogy nála, ezt kérlek, hogy jegyezzétek meg, 3 fő fogalom volt, amit nem szabad, hogy elfelejtsetek. A környezet és a belső tényezők ugyanakkor a jelentőséggel bírtak nála. Elmélete környezeti kapcsolatokon alapuló dinamikus motivációs elmélet, tehát hogy a külső kapcsolatokat figyelte meg, és azt mondta, hogy az igény, a kényszer és a téma az a 3 fogalom, amiről nem lehet elfeledkezni, előtérbe kell helyezni, hogy a személyiséget vizsgáljuk. Az igény, vagy need, az erő, egy olyan erő, amely úgy befolyásolja az egyén cselekedetét, hogy egy bizonyos ki nem elégítő szituációt kielégítővé próbáljon alakítani.
Aktivizálja az egyént, megnöveli fogékonyságát bizonyos szituációk iránt. Az igények dinamikus kölcsönhatásban állnak egymással, helyettesíthetőek is egymással. Ez a képesség, hogy az igények helyettesíthetők egymással, az úgynevezett szubstitúció. És hát az igény az a viselkedés is, ami úgy befolyásolja az egyén viselkedését, hogy egy bizonyos nem kielégítő viselkedést kielégítővé alakítson át. Az igényeknek megvan az a jó tulajdonsága, hogy képesek a fúzióra. 2-3 igény egy magasabb igényé tud alakulni, magasabb elmét tud elépíteni. Hierarchikus szerveződésűek, ez a hierarchia mindig az adott pillanatban fog alkalmazkodni. Ez azt jelenti, hogy van egy igény, ami a másodlagos cél, és ez az igény kifejeződhet egy másik igény szolgálatában. Például van egy sebész, aki meg akarja menteni a betege életét, ez az elsődleges célja, és ennek érdekében kitisztítja a sebet, és ez lesz az ő másodlagos célja. Tehát ezt jelenti az, hogy hierarchikus szerveződések, hogy mindig az adott pillanatot veszi figyelembe, hogyha van egy igény, akkor hogy ez másodlagos igény szolgálatába ki tud fejlődni, vagy hogyan tudom én ezt megvalósítani. Azt mondja, hogy az igényt egy belső állapot hozhatja létre, de akár külső is. Ha létrejött, akkor viszont aktiválni fogja az egyént, hogy megnőjön az egyénnek a fogékonysága arra, hogy bizonyos célokat akarja megvalósítani, és segíteni fog választani bizonyos viselkedések közül is. A hierarchikus szerveződésnél látjátok ezt, ez a sebészes példa, amit már talán említettem is, ez volt az, amit ide sorolhatunk. Igen, tehát hogyha például egy sebésznek az a célja, az az elsődleges célja, hogy megmentse a betege életét, akkor ennek érdekében kitisztítja a sebet, amivel foglalkoznia kell. Ez lesz a másodlagos cél. Tehát az elsődleges, hogy megmentse az életet, és csak másodlagos lehet ehhez képest, hogy ez a seb tisztuljon. Ez a fontossági sorrend. Ennek rendeli alá a másodlagos célt, az elsődleges tudjon teljesülni. Na. És akkor ő azt mondta, hogy szerintem van 20 nyilvánvaló, 7 kevésbé nyilvánvaló, és 8 rejtett, hogy nap van 20 igény. Ez azért hívják rejtettnek, mert ráfolytódik, és azért nem találna meg. Például teljesítményigény, hatalomigény, hovatartozási igény, gondozási igény, szexuális igény, stb. Ezek mind ide tartozhatnak. Igen. A következő és nagyon-nagyon fontos fogalom Murraynél az úgynevezett kényszer, stressz, jelenték mintatőjában. Olyan tárgyak vagy személyek jellemzőinek segítik, hogy gátolják az egyéni igények kielégítésében. Mindig a környezetből származik, kényszer hatására aktiválódik egy igény a szervezetben. És ez lehet egy jótékony, vagy éppen pozitív, vagy éppen ártalmas, vagy éppen negatív kényszer. Murray megkülönböztetett alkotstressz vagy gétstressz. Az ilyen kényszerek objektívek, szakavatott megfigyelők egyformán értékelik őket, és mindenki ugyanazt fogja erről gondolni, mindenkinek ugyanazt fogja jelenteni. Ezek nagyon szubjektívek, az adott személy szubjektív értékelésétől függ, hogy milyennek ítélik meg ezeket az igényeket, ártalmasnak vagy jótékonynak éppen. Személy függő ki, hogy értékeli teljes mértékben. Hát, mindjárt megpróbálok erre egy példát mondani. Na most úgy kell ezt elképzelni, hogy kényszerek vagy igények összjátéka mindig a környezet és az igény összhangját mutatja meg. Ez az összjáték, a másik ember igénye számunkra olyan kényszerként nyilvánul meg, és ha igen, akkor ez aktiválni fog, létrehoz egy igényet. Például egy másik ember kérne tőletek segítséget, ez számunkra egy kényszert jelent, értékelni kell, hogy most nekünk van ehhez kedvünk, vagy nincs-e, hogy nekünk ez megterhelő-e, vagy sem, hogy mi ebben segítségre legyünk. Ez bennünk is lezajlik, valahányszor egy ilyesmivel találkozunk, ez zajlik bennünk egy ilyen értékelő folyamat.
Pozitívan értékeltük a segítségnyújtás igényét, hogyha ezt pozitívan értékeljük, hogy jól van, igen, szívesen segítek, tudom, hogy ez fontos, ez nem egy elhanyagolható részlet, ott leszek, támaszt leszek, stb. Tehát, hogyha ez így történt, akkor a segítségnyújtás igénye fog aktiválni. Ha negatívan értékeljük, hogy nem áll, nincs kedvem, stb., akkor ellenállunk. Most mondok egy nagyon triviális példát erre. Ha már azt mondod, hogy ez egy pozitív számomra, ez egy pozitív kényszer. Én, anyukátok segítséget kér, vagy láttok egy látássérült embert, és ő segítséget kér, hogy segíts már neki átkelni a zebrán, stb., akkor azt te nagyon szívesen megteszed, akkor egy ilyen pozitív kényszer fog benned úgymond aktiválódni, mint kényszer. Persze, természetesen én segítséget nyújtok, és akkor ezek így össze tudnak kapcsolódni. A másik embernek az igénye, ez maga lesz a téma, hogy mi az, amire épülhet az a szituáció, miről szól az, és akkor az a kényszer benne pedig erre egy reakció, hogy számodra ez egy terhelő dolog, vagy pedig tudsz ezzel azonosulni, és azt mondod, hogy ez számodra elfogadható. Ez ennyit jelent. Hát, hogy mondok akkor egy példát egy ilyen általános vagy egy negatív kényszerre is. Például van egy olyan főnökötök, akire nagyon nehezen értetek szót, és mondjuk ő az a típus, aki örökösen beledumál abba, hogy ti hogyan dolgoztok, de sajnos nem jó értelemben, hanem teljes mértékben úgy, hogy hát, hogy például nem kéri ki a ti véleményeteket, mert x éve dolgoztok valamiben benne, de akkor sem lesz kíváncsi arra, hogy zajlanak ezek a dolgok, hanem ő így önhatalmulag eldönti ezeket a dolgokat, és nem kérik a véleményeteket, és mondjuk ennek kapcsán kitalálna egy feladatot számotokra, hogy tegyétek már meg nekem ezt és ezt, hogy csinálj már meg nekem ezt és ezt. És ebben az esetben lehet, hogy mivel ez a 100 000. Olyan szituáció lenne, ahol azt éritek át, mert megint nem számít a véleményetek, megint egy felesleges dologra akar megkérni, megint zsákutcába kerültetek, és nem tudjátok, hogyan tovább. És akkor ebben az esetben lehet, hogy egy negatív kényszer aktiválódik bennetek, ami azt mondja, hogy jaj, nem kéne, én ezt nem akarom, én ezt nem tudom csinálni. Tehát így is elképzelhető ez a dolog. És akkor a harmadik fogalom, ami Murraynél nem elhanyagolható, az a téma, ami egy speciális igény kapcsolódása egy adott speciális kényszerhez. Ennek a jele a tény. Mert, hogy például van egy igényed a tanácsadásra, és ez összekapcsolódik a kényszerrel. Azzal, hogy van egy kényszer veled a tanácsadásra. Hogy igényled, hogy kapjál tanácsadást, vagy igényled azt, hogy tanácsot adhass másnak, és ez összekapcsolódik azzal, hogy van benned egy ilyen késztetés, hogy ha nem kérik a tanácsodat, akkor is tanácsot adja másiknak. Vannak mikro és makro témák. Mikrotéma például, hogyha kölcsönkérek valamit egy napra, makrotéma pedig egyetemes eredeti téma, például gondoskodás, baráti viszonyok témája, meg igények, kényszerek kapcsolódnak össze. Na most itt ebben nagyon bele tudnunk elmenni, hogy vannak transzmittorok és receptorok, akik embertípusok, és a transzmittorok azok folyamatosan kényszereket bocsájtanak ki magukból, ilyen típusú embereket hívjuk transzmittoroknak, akik folyton ilyen követelményeket támasztanak, míg a receptorok ennek esnek áldozatául, tehát azok az emberek, akiknek ez a csapda jut, hogy meg kell felelni a mások által kibocsájtott kényszereknek. Ezekben nem fogok annyira belemenni. Murraynél tényleg azt szeretném, hogyha tudnátok, hogy a personológia volt az, ami az ő nevéhez kapcsolódott. Ez egy alapvetően pszichoanalitikus ember, aki vitte magával az idegbószúteregó gondolatát a saját elméleti hálójába is, de nem egy az egyben vette át a freudi elméleteket, és hogy az igény-kényszer téma elmélet az, ami legszorosabban kapcsolódik az ő nevéhez.
hogy hogyan is néz ki egy igényes, vagy micsoda kényszer és téma összjáték. Például jól tudtok erre egy példát mondani, ez lesz nagyon fontos. És akkor a tematikus diszpozíciók még, amik ide tartoznak, ami az adott emberre jellemző igényeket jelenti, igények, kényszerek és témák, adott emberre jellemző igények, kényszerek és témák. Ide a tematikus diszpozíció fejlesztésére találtak ki. Tehát a tematikus diszpozíció csak ennyi, hogy egy adott emberre, mivel hogy ő egy adott emberet szeretett vizsgálni egy életen keresztül, és csak egy ember, ezért azt figyeltem, hogy az adott emberre milyen igények, kényszerek és témák jellemzőek. Ide a tematikus diszpozíció terjesztésére találtak ki, az úgynevezett TAT részlet. Ez lehet, hogy hallottatok már róla, de ha nem, akkor most egy nagyon röviden mondok róla egy pár gondolatot. Lehet, hogy ha majd egyszer pszichológushoz jártok, akkor is fogtok ezzel találkozni. De nagyon-nagyon jó, ez 19 kép van benne, és akkor a vizsgálati személynek tulajdonképpen el kell mondani, hogy mit lát ezeken a képeken, fekete-fehér képek, többnyire nem vidám témájúak, olyasmi képeket képzeljétek el, mivel könnyű valamiféle történetet belelátni. Például egy nő egy ablak mellett, és nem tudnád megmondani, hogy szomorúnak, egy férfinek tűnik inkább az arca, stb. A vizsgálat vezető nézi a szeretőket, és tartalmi szerkezetet is, hogy vajon milyen tartalmat, milyen történetet fog kitalálni a vizsgálati személy arra, ami a képen történik, és ez lesz maga a történet, számítani fog majd az is, hogy hogyan adja el a történetet, milyen módon, mennyire lesz hosszú, mennyire lesz ott a képekben, stb. Tehát ez egy érdekes teszt, a mai napig is használjuk a pszichológiában, és nagyon szeretjük. Úgyhogy na de akkor megyünk is tovább. És a következő elméletalkotó az egyetlen nő a felsorolások közül. Az egyetlen nő, eljutott egy tovább. Nem is lesz ez hosszú, ez a Hornés rész, de annál fontosabb. Karen Horney egyébként a teljes nevésként mindenkinek a vezetéknevét szoktuk megjegyezni. Az ő elméletei közül a legfontosabb az az alapszorongásnak a koncepciója. Egyébként ez a hölgy hitt valamelyest a pszichoanalízisben, voltak momentumok, amiket átemelt belőle a saját elméletébe, de azért nem teljes mértékben, tehát azért elég kritikus volt vele. Például ebben a Freud-féle péniszirigység fogalomban nem is nagyon hitt. Azt mondta, hogy ez nem is játszik szerepet a nők lélektanában, és Freud azt mondta, hogy genitális kisebbrendűség érzés jellemzi a nőket, aminek nincsen péniszük, és a péniszirigység, mert mindent áthat, érzéseiket, gondolataikat, minden. Aztán van az ödipus komplexus, tehát hogy Horney szerint azt mondta, hogy nem igaz, hogy ez egy komplexus, egy konfliktus a szülő és a gyerek között, amit azt Freud magyarázta. Ő azt mondta, hogy inkább egy nagyon mély szorongás van a gyerekben attól, hogy a szülők visszautasítják őt, hogy megbüntetik, visszautasítják, megszűnik a szeretetük irányta, stb. Azt is mondta, hogy az agresszió az nem igaz, hogy velünk született ösztön, hanem csak egy eszköz a kezünkben arra, hogy megvédjük a saját biztonságunkat. Ezt is mondta Horney. És hát a narcizmussal kapcsolatos gondolatokat is felmondta, hogy azt mondta, hogy ez szerintem nem ilyen igazi önszeretet, hanem önmagunk túlértékelése, melynek alapja saját bizonytalanságunk. És támadja a személyiség strukturális modelljét, egy szuperekó szinten, ő azt mondja, hogy nem, tehát a Freud-féle szorongás koncepcióban se annyira hit, viszont azt elfogadta Freudtól, hogy lehet, hogy vannak tudattalan motivációk, és oké, hogy van ilyen pszichés determinizmus, ami azt jelenti, hogy minden érzelemnek, gondolatnak, cselekedetnek megvan a maga oka. Ezt ő elfogadta. De ami igazán fontos lesz számotokra, tehát ez csak a bevezető volt, amit eddig elmondtam Horneyról, azok nem olyan dolgok lesznek, amiket vissza tudok kérdezni, hanem nála
most jön a lényeg, ezeket csak azért mondtam el, hogy legyen bennetek egy koncepció, egy ilyen előzmény, kvázi, mint egy előző részek tartalmából részes sorozatnál, hogy így legyen róla egy képetek, hogy mi is volt itt az ő elméletének a háttere. Ez csak ilyen szempontból. Amit nektek kell megjegyezni, az most jön, méghozzá az, hogy az ő leglényegesebb központi fogalmat úgynevezett alapszorongás, és azt mondta, hogy ez a gyermeki elszigeteltség és gyámoltalanság érzése egy potenciálisan elszigetelt világban. Nagyon-nagyon fontos. Tehát ez a legfontosabb fogalma. Itt viszont azt nézem, hogy elírtam nem elszigetelt, hanem ellenséges világban. Ezt ki fogom javítani. Ugye? Sőt, már is kérdezem, hogy ebben ne legyen. Úgyhogy ez így fog történni. És azt mondta, hogy ez elől az érzés elől valahogy menekülni próbáljon, védekezni próbáljon a gyerek, ezért fejleszt ki úgynevezett védekezési módszereket. Azt mondta, hogy egyébként alapszorongást szinte bármi elő tud idézni, ami a szülőkhöz való kapcsolódásnak a biztonságát fenyegetheti, hogy megzavarhatja. Például, hogyha a szülő közömbös típus, személyes, szeszélyes, figyelmen kívül hagyja a gyerekének az igényeit, hogy túl sokat, vagy egyáltalán nem dicséri, az sem jó, hiányzik a szülőből a melegség, vagy elszegíteni a többi gyerektől, tehát ilyen esetben bizonytalan és szorongó gyereket fogunk kapni. Védekezési módszerek 6 féle van. Az egyik verzió, hogy ellenségessé válik egy gyerek. Például bosszú lehetőségeket keres azok ellen, akik rosszul bántak vele. Ezeket most csak felsorolom, nem kell ennyire tudni, de hogyha csak, hogy is mondjam, ilyen említés szintjén, hogyha egy olyan kérdéssel találkoztok, hogy sorolj fel 3 azok közül a védekezési módszerek közül, amelyekkel az alapszorongás ellen védekezünk, vagy választ ki a felsorolt tételek közül azt a 3, amikkel az alapszorongás ellen védekezünk, akkor jussabb eszetekbe, mert valami ilyesmire gondolni. Tehát bosszú lehetőségeket keres, vagy alázatossá válik, hogy visszanyerje a szeretetet, úgymond behódol, túlságosan behódol. Idealizált és irreális képet alkot, ez a következő, önmagáról alkotja ezt, hogy ellensúlyozza a kisebb rendőrségi életésség. Sajnáltatja magát, hogy a másikból szeretetet préseljen ki. Ez is egy módszer. Hogy megpróbál hatalomra szert tenni, hogy ezzel kompenzálja gyámoltalanság érzését, és kizsákmányolhasson ezáltal másokat. Aztán azt is lehet, hogy lebecsül a másokat, vagy lebecsüli önmagát, jobban mondom, bocsánat. És akkor ilyen védekezési módszerek következtében fog kialakulni 10 darab szükségletmódszer, vagy szükségletforma, melyek hajtó erejei lesznek a személyiség teljes működésére. Tehát, hogy az alapszorongás elleni védekezéséből egy párat tudok majd megemlíteni, de ami még nagyon fontos, az a 10 szükségletforma, amely a védekezési módszerek következtében kialakul. Nem kell ezekből sem mindent megtanulni, az alapszorongásnak tudnotok kell a fogalmát, tudnotok kell legalább 2-3 felsorolni. Minden, hogyha 2-3 el tudtok a védekezési módszerekből, és amikor most jönnek ugye a szükségletformák, a védekezési módszerek következtében kialakuló szükségletformák, ezekből is tudjatok mondani. Tehát például szeretet és tetszés szükséglete. Ezek lesznek a hajtó erejei a személyiség működésnek. Ezek egyébként összefoglaló néven neurotikus szükségleteknek fogjuk nevezni. És ezt is ide fogom írni nektek.
Azért hívják őket egyébként így, mert irracionális megoldást jelentenek. A neurotikus az a szorongás, és a tőző szükségletforma. És akkor hát például nézzük meg. Például szeretet és tetszés neurotikus szükséglete. A válogatás nélküli tetteni akarás például, és a mások kívánságai szerinti életvitel. Ezzel az a célja, hogy elnyerje mások igényeit. Tehát, hogy engem mindenkinek szeretnie kell, nekem mindenkivel jóba kell lennem, nekem olyannak kell lennem, amilyenek mások elvárják, stb. Tehát, hogy neki az a minden vágya, hogy elnyerje mások jó véleményét. Nekem is volt például egy ilyen ismerősöm, aki teljes mértékben így működött. Neki mindenkivel jóba kellett lenni, csak szeretni lehetett. Minden nap olyan volt a megjelenésem, hogy egy katalógusból jutott volna ki, iszonyatosan fontos volt ez számára. Akkor olyan partner iránti neurotikus vágyódás, aki vállalja az életterveit. Érdekességként elmondom, hogy ez azt jelenti, hogy ezek az ilyen élősködő típusú emberek, akik tapadósak, rettegnek attól, hogy elhagyják őket, magukra maradhatnak. Az ilyen borderline személyiségzavar típusú emberek tartoznak ide. Tehát egy úgymond olyan társat keres, akire teljesen rácuppanhat, és bármilyen gyerekszerepbe kerül mellette. A harmadik ilyen, hogy az élet feszülődésének neurotikus szükséglete, az olyan típusú ember, aki igénytelen valamilyen szinten, mert nagyon kevéssel megelégszik, észrevétlen akar lenni, például depressziós lesz. Akkor a neurotikus erővágy, az erő utáni öncélú sóvárgás jelenti, mások jelentik átlástalanságot, a gyengéket megveti, de fél is nyíltan szembeszállni másokkal, ilyen alattomos módon ügyeskedéssel próbálnak másokat manipulálni. Ilyen típusú emberek, tehát hogy öncélúan sóvárognak az erő után. Akkor mások kizsákmányolásának a neurotikus szükséglete. Szerintem magáért beszél, neurotikus tekintő szükséglet, az egyén önbecsülés attól függ, hogy mekkora társadalmi elismerést fog kapni. Hát, például tudjátok, hogy vannak ezek az emberek, akik csak akkor állnak velünk szóba, hogyha előzőleg kiderült számukra, hogy mondjuk 5 darab diplománk van, egy nyelvvizsgánk, és ilyen akadémiai pozíciókat, meg olyan kapcsolati tőkét tudunk felmutatni, de ha nincsenek ilyen dolgaink, akkor az őszintén értéktelen emberek vagyunk. Hát ezeket kell megjelenteni. Ez a neurotikus tekintés szükséglet. Személyes csodálat szükséglete neurotikus szükségletként, hogy az egyén próbálja magát minél jobb színben feltüntetni, és azt várja, hogy mások ennek megfelelően csodálják is. Vannak azok az emberek, akik nagyon szeretnek dicsekedni, biztos, hogy találkoztatok ezzel, akik úgy adják elő magukat, mint hogyha a spanyol viaszka az valamilyen szinten az ő teremtésüknek a következménye lenne, és hogy elvárják utána a tapsokat, meg a megilletődött félmosorokat, meg a házó elegetéseket, hogy ez igen, aztán valami. De hogyha ezt nem kapják meg, akkor dühössé és frusztrálnak. Az egyéni teljesítmény neurotikus szükséglete, az egyén mindig egy akar lenni, vagy első akar lenni, bocsánat, csak pár nap előtt már közben készült a videó, ennyi mentségem van. Tehát, hogy ő mindig az első akar lenni, minél nagyobb teljesítményre ösztönzi magát, és ezzel próbálja ellensúlyozni a belső biztonságát. Biztos, hogy találkoztatok már olyan emberekkel, akik képtelenek veszíteni. Például egy társasjátéknál, ha ő már csak második, vagy ha nem sikerül valami úgy, akkor így azonnal így romba dől a kis világuk, és mondjuk frusztráltál, dühössé válnak, tehát hogy elkezdenek veszíteni. Ez az ilyen mindig elsőbségben álló embereket jelenteni. Ezzel próbálja ellensúlyozni a belső bizonytalanságát. Hát igen, mert hogy egyébként jól tudták, hogy az ilyen embereknek magas, nem bár, megingatható
becsülésük. Ebből látszik, hogy ez nem egy erős becsülés. A szünellátás és függetlenség neurodikus szükséglete az a típus, aki elfordul másoktól, nem köti le magát senkihez, magányos farkassá válik, és ebben jól áll van magának. Van ilyen fogalom, hogy függetlenség, függőség, biztos hallottatok róla. Tehát, hogy ezek az emberek, akik nekem nincs szükségem senkire, én valami jól rá vagyok egyedül, engem mindenki hagyjon békén, emberek, akik jól el is vannak ebben. A tökéletesség és a megtámadhatatlanság, a szükséglete, az az ember, aki retteg attól, hogy ő bármilyen hibát követett el, mert hogy ezért megbírálhatnák, ezért próbál kifogást venni, tökéletessé válni, állandóan keresi a hibát magában, hogy hamarabb felfedezze, javítsa azt, hogy ezt esetleg mások észrevenni. De azért gondolhatjuk, hogy micsoda rettegésben, micsoda szorongásokban élhet az ember, aki annyira ennek akar megfelelni. Úgyhogy ezek valahol egyébként ilyen sajnálható, elszomorító dolgok. És ezek a szükségletek a belső konfliktusok alapját fogják majd megteremteni, a konfliktusok pedig mindenkiben, mindenkiben ott vannak, ezt gondolta Horney. Akiben viszont gyengébb formában vannak jelen a konfliktusok, azok, figyelem, nagy felkiáltójel, azok az egészségesek. Tehát nem baj, hogy vannak bennünk ilyen szükségletek, hogy mondjuk szeretnénk tetszeni, vagy szeretnénk egy picit olyan partnert, aki mellett nem kell folyton erősnek lenni, akit egy picit bele tudunk kapaszkodni, aki mellett kis csodálatot kaphatunk. Tehát ezzel nincsen önmagában a világon semmi baj. Viszont, tehát hogyha ez ennyire formában van jelen, akkor azt mondhatjuk, hogy az még mindig belefér az egészséges működés. Ha viszont valakiben erősebb formában van ez jelen, azt tudjuk neurotikusnak nevezni. A neurotikus pedig, ezt jegyezzétek meg, hogy soha nem elégedett, mert személyiség egy része folyton szeretetre vágyik. Nem lehet kielégíteni a szeretet igényét. A második része állandó függetlenségre vágyik. Hát nehéz is lehet ilyen visszaadóidőben lenni. És akkor viszem is tovább a következő emberünkre, mert ezennel megvoltunk Horneyval, és Erich Frommmal fogjuk folytatni. Azt néztem egyébként, hogy az Erich Frommos rész nem annyira hosszú, viszont utána Adler fog következni, és Adler pedig egy nagyobb falat, vele egy kicsit többet szeretnénk majd foglalkozni. Úgyhogy hát meglátjuk, hogy mennyi fog beleférni ebbe az előadásba. De Adler egy olyan ember, akivel egyébként azt sem bánnám, akár hogyha az a következő előadásra csúszna, hogy elmondjam az ő elméletét, mert ezt direkt úgy próbáltam összeszedni, hogy kicsit is élvezetesebb, érdekesebb, hogy számotokra ezt a szanyagot. No, Freud elméletét Erich Fromm szociálpszichológiai perspektívába helyezte, értelmezte. Egyébként őt filozófusként is szokták emlegetni, csak korai éveiben foglalkozott azonban gyakorlattal, később már kizárólag csak elméleteket alkotott. Marxista személyiségteoretikusnak nevezték, mert nagy hatást gyakoroltak rá a Marx nézetei munkái, és egyébként ő nem burkoltan ki is mondta, hogy Marxot Freudnál sokkal mélyebb elméletalkotónak gondolja. Freudot sokszor bírálta. Marxot elfogadta, Freudot kevésbé. Ezért látjátok, hogy Freudnak nagyon sok ellenlábasa volt így az évek során. Nem sokan tudták elfogadni az ő szemléletét. Dialektikus humanistának tartotta egyébként Marxot. Az ő elméletének az alapja, és ezt érdemes megjegyeznetek, hogy az ember elszakadt a természettől, embertársaitól, és emiatt magányos és elszigetelt. Az ember minél nagyobb szabadságra tesz szert, annál magányosabb lesz. A szabadság egy negatív állapot, ettől próbálunk menekülni. Hát ő ebben hitt. Tehát, hogy ő úgy gondolta, de egy kicsit ott volt benne az a koncepció, hogy belegondoltak, akkor az ember az egy társas lény,
és közösségben lehet igazán túlélni, hogy ez a közösségi ősi állapot, mint a történetben erődben az őseink túlélték valahogyan a vadon, tehát hogy ez lenne igazából a normális, hogy egy közösségben is túlélni a világot. És hogy azt mondta, hogy az, hogy az ember ennyire individualista, és ennyire elszakad, és a maga lábára által próbál boldogulni, ez nem jó. Hogy nem szabadna ennyire elszakadni az embertársaktól, a természettől, emiatt válna magányossá, elszigetelté, és azt mondta, hogy ezért a szabadság ilyen formában egy káros állapot. Tehát, hogy például, ha abból indultok ki, hogyha valaki mondjuk az a típus, aki folyton szembe megy a közösség véleményével, aki mindig a saját útjait próbálja járni, aki ellenáll, stb., az egy idő után magányossá válik, az elszigetelődik, és ez nem biztos, hogy egy pozitív állapot, mivel hogy bár könnyebb a mai világban már egyedül túlélni, de azért nem a legideálisabb. A szabadság egy negatív állapot tulajdonképpen. Ebből próbálunk menekülni. És azt mondta, hogy például a jobbágyok számára rossz dolog volt a szabadság. Na, és akkor azt mondta, hogy hát igen, már nem volt kihez tartozni, nem volt földesúra, nem volt biztonsága, számkivetettebb állapotban volt, sokkal jobban kiszolgáltatottabb volt, úgyhogy ezért nem volt jó a jobbágynak sem a szabadság. Gondolok volt, hogy nem is elég van. És akkor azt mondta, hogy erre is van megoldás. Egyesülni kell egyrészt másokkal, a szeretet és a munka megosztás szellemében. Tehát magyarán kapcsolódni kell, kapcsolatokat kell kialakítani, és össze kell dolgozni másokkal, meg kell osztani a munkát, el kell engedni a magányos farkas szemléletet. Másrészt pedig alá kell rendelődni a tekintélynek, és alkalmazkodni kell a közösséghez. Alá kell rendelődni a tekintélynek, és alkalmazkodni kell a közösséghez. Hát, hogy be kell illeszkedni. hogy nem lehet ilyen magánháborúkat folytatni, csapattagja vagyunk, próbáljunk meg ennek megfelelően viselkedni. Szerint az ember alapvető ellentmondása az, hogy egyszerre ember és egyszerre állati lény. Tehát egyszerre vagyunk részei is a természetnek, viszont olyanok vagyunk, mint egy idegen test a természetben, ami annyira eltávolodunk a természettől. Azért megvannak ezek az állati ösztöneink, ez az ősi szint, enni, inni, aludni, nemiséget megélni, tehát ez az embernek a része, de hogy ugyanakkor mégiscsak egy idegen világban próbálunk túlélni, tehát ez megint egy másik része a dolognak. Az emberben az állati aspektus, hogy kielégítendő szükségleteink vannak, kielégítendő fiziológiai szükségleteink vannak, azt mondta, hogy ez maga az állati rész, és az emberi aspektus az emberben viszont az, hogy van öntudatunk, van eszünk és képzelőerőnk, és ehhez hozzájárulnak az úgynevezett humán specifikus szükségletek. Úgyhogy el is érkeztünk egy olyan fogalomhoz, amit nagyon-nagyon szeretnénk, ha meg tudnátok jegyezni, hogy komolyan tudnátok venni. Már is kijelölöm azért, hogy aki esetleg elfelejteni, az ne felejtse el, hogyha majd ránéz idjára. Igen. Ez sincs egy véletlenül aláhúzva. Ezt elállítottam. De ez a szabadság az ember életében, ez is egy fontos dolog, és hogy egyszerre emberi és állati lény, ez is egy fontos dolog. Na, ennyit tudtam segíteni, hogy ezeket így kijelöltettem, és akkor kérlek benneteket, hogy figyeljetek a tanulás során. Hoppá. Na, és ha már itt szóba került egy humán specifikus szükségletek, akkor beszéljünk róluk. Nagyon szeretném, hogyha tudnátok ezeket. Ezek fontosak. Tehát például a kapcsolat igény felsorolás szinten kell tudni, nem kell kiejteni, ahogy beszélek róla. Most elég, ha odafigyeltek, és akkor megfigyeltek, hogy ezt mire majd érkezik. Kapcsolatigény. Kiszakadtunk a természet és az állatok ősi közösségéből az emberi válás során, és semmiféle ösztönkötelékünk nem maradt a természettel. És mivel, hogy innen elszakadtunk, új kapcsolatokat kell találnunk, kialakítanunk a
világgal, és azt mondták, hogy ahhoz, hogy ez sikerülhessen, hogy egy jó emberi kapcsolat kialakulhasson, ennek az alapja az úgynevezett produktív szeretet, az együttműködés. A produktív szeretetnek külön is adott egy ilyen fogalmat, azt mondta, hogy kölcsönös megértés, figyelmesség és felelősség tudat. Ez az, amit a produktívnak hívjuk a szeretetet. Kölcsönös megértés, figyelmesség, felelősség tudat, ez így tud kialakulni. Produktív szeretet. Akkor van a transzcendencia igény, hogy felül akarunk emelkedni az állati természetünkön azért, hogy alkotó személyiségé válunk, tehát szükségünk van az önmegvalósításra. Ez biztosan több, mint az állati igények többsége. Tehát az állatok nem önmegvalósítóak, ilyen szinten, ilyen eszményi szinten nem azok. És azt mondta, hogy ez is egy ilyen magasabb, ilyen teljesen humán specifikus emberi szükséglet, hogy mi viszont vágyunk erre. Akkor a hovatartozási igény, ez a gyökerezettségi igény jelenti, az embernek arra van szüksége, hogy szerves része legyen a világnak, és kezdetben a gyermeknek ugye az anyja jelenti azt, hogy gyökereten összekapcsolódik a világgal, főleg még az anyamében, de ugye a méhen belüli kapcsolat, ez erre egy ilyen szimbiotikus viszony, de születésünk után a szimbiózis fokozatosan felbomlik, és így létrejön a leválás, a szimbiózis felbomlása miatt pedig úgy érzem, hogy gyökerekre van szükségünk, ezért nagyon fontos, hogy emberi kapcsolatokat létesítsünk. Ez volt a fordítói hovatartozási igénynek a magyarázata. Akkor a tájékozódási keret igénye. Ez a világ felfogásának és megértésének a szilárd és következetes módszerét jelenti. Tájékozódási keret igénye. Világ felfogásának és megértésének szilárd és következetes módszerét. Hogy van benned egy elképzelés, egy ilyen tájékozódási alap, hogy hogyan is lehet erre a világra ránézni, milyen hely is az a világ. Ezt jelenti a tájékozódási keretigény. Van egy elképzelésed, egy koncepció, hogy hogyan értelmezed a világot, mi az elképzelésed volt. Mik azok a jó emberek, kik nevezünk rossz embernek, mi a jó, mi a rossz, hogy egyáltalán fogalmi szinten, hogy valósul ez meg, ilyesmiket gondoljatok ide. Az ötödik az az úgynevezett azonosulási igény, és ezzel vége is lesz a humán-specifikus igényeknek, humán-specifikus szükségleteknek jobban mondva. Az azonosulási igény pedig azt jelenti, hogy szükségünk van ugyan arra, hogy egy igénynek legyünk, de ezt az egyediséget saját erőnkből sokszor nem tudnánk megvalósítani, és ilyenkor az identifikációt fogjuk választani, mert ezáltal szert tudunk tenni némi egyediségre, egyes személyekkel, csoportokkal fogunk azonosulni. Tehát, hogy például azt mondom, hogy az egyediségünkhöz néha az is kell, hogy találjunk a külvilágban olyan embereket, akikkel mondjuk felnézünk, akiket példaképnek választunk, akinek mondjuk van olyan gondolata, amit be tudunk építeni, egyes személyekkel, csoportokkal, úgy kvázi tudunk azonosulni. Tudom én, nehogy a szektára meg ilyesmire asszociáljatok, de hogy mondjuk azt mondod, hogy ezzel a vallásos nézettel én egyet tudok érteni, akkor én ezt tovább vinném a saját életemben is, akkor azt mondod, hogy jó, akkor ezt komolyan veszem. Igen, vagy tudom én, ez az a filozófus, akinek el tudom fogadni a tanulni történelemben, ez az a személy, aki azt tudom mondani, hogy tudom én, mennyire elvihető az életet, amit ő ízatott, mi az, amit én is elvinnék a sajátomba. Tehát ez maga az azonosulási igény. Lehet, hogy a családodon belül nem találkoztál sajnos olyan példaképekkel, olyan millióvel, amiben esetleg azt élted volna meg, hogy támogatva vagy, hogy például ez egy jó anyai minta. És akkor azt mondod, hogy akkor keresek kint a nagyvilágban olyan mintát, amit elvihetek. Szeretem mondani ilyenkor ezt a példát, amikor erről beszélgetünk egy annál, hogy tudjátok,
József Attilának mennyire hányatott sorsa volt, és hogy ő mennyire nem kapta meg azt a családot, azt az életet, amire szüksége lett volna, és nagyon korán nem is veszítette az édesanyját ráadásul. És volt is egy ilyen verse, a Késői Sivató, amivel így fogalmaz, hogy 36 fokos lázban égek mindig, és te nem ápolsz anyját. Mint lenge könnyű lány, ha odaintik, kinyújtósz rád a halál oldalán. Lágy őszi tájból és sok kedves nőből próbálnak összeállítani téged. Tehát ez az utolsó két mondat, hogy lágy őszi tájból és sok kedves nőből próbálnak összeállítani téged. Már nem vagy ott, nem is voltál olyan, mint amilyennek szerettelek volna. Próbálok hát teremteni magamnak másokból, mintákból, példákból, mások anyát. Tehát, hogy akkor ezt jelenteni. Ezt jelenteni ez a dolog. Igen. Erre gondoljatok, és remélem, hogy jól el tudom adni ezt a példát. Személyiség és társadalom kapcsolata, ami még fontos lehet tanulni, nem véletlenül, mert hamarosan áttérünk az embertípusokra, amit láthatok a dián. Azt mondta, hogy szerint a személyiség azoknak a lehetőségeknek megfelelően alakul, amelyeket a társadalomhoz nekünk. Az ember alkalmazkodása a társadalomhoz egyfajta kompromisszum, mert a belső igényeinket, a külső elvárásokat valahogy így össze kellene simítani. Ezek az ötletőnek. Kompromisszum is ez lesz maga a társadalomnak a társadalomhoz való illeszkedés. Ha alkalmazkodunk a társadalmi követelményekhez, akkor közösségi formáinkhoz magunkat beszélni. Akkor leszel közösségi ember, ha megtanulsz alkalmazkodni nála, végül is ez volt. Ez volt a lényeg, hogyha így belegondolunk. És azt mondta, hogy hát például a kapitalista társadalomban az ember úgy elégítheti ki az azonosulási igényeket, nem gazdagszik, hovatartozási igényeket. Beállunk a sorba, és apró fogas leszünk a jól működő gépezetben. Ebből is látszik, hogy Fromm bírálta a kapitalizmust. Embertípusok Fromm szerint. A mai társadalomban 5-féle embertípus van, ezek a társadalmi karakterek lesznek. Van a befogadó vagy bekebelező típus, és ezt láthatjátok már a dián is. Nagyon fontos, tehát itt szeretném, hogyha odafigyelnétek egy kicsit, mert majd ott lesz az 5., az a termékeny alkotó embertípus. Nem véletlenül emelten kiült, mert ő az egyetlen embertípus, azok közül, akiket most fogtok hallani. Viszont hallomásból jó lenne, hogyha egy kicsit tudnátok majd foglalkozni a többiekkel is, tehát legalább 1-2 fel tudnátok ezekből sorolni. Jó? Van a befogadó vagy bekebelező, az az ember, aki minden forrást önmagán kívülének tart, és arra vár, hogy ezt meg is adják neki. Párhuzamba állíthatóak az orális személyiséggel, ha alávetem magam másoknak, megkapom majd. Tehát ez az a típusú ember, aki önmagán kívülinek tart mindent, ez a sült galambot várunk. Hogy majd megkapom, majd elérkezik, amikor érte másokat. Akkor van a kizsákmányoló típus, aki szintén önmagán kívülinek tartja a forrásokat, és ezeket erővel elveszi. Amit nem lehet elvenni erővel másokkal, az nem is érdekes az ő számára. Ez a freudi anális típussal állítható párhuzamba. Lop, manipulál, gyanakszik, féltékeny, ezeket a jellemzőket mondták. Elveszem, amit akarok, lopott gyümölcs a legédesebb, ez a típusú hozzáállás, az, amire egy kizsákmányoló nagyon otthon van. Tehát, hogy ő önmagán kívülnek tartja a forrásokat, és ezeket erővel fogja elvenni. A felhalmozó karakter, ő a harmadik. Biztonságának az az alapja, hogy mindent a világon felhalmoz. Tehát próbálja a lehető legkevesebbet kiadni, és a legtöbbet felhalmozni. Általában nagyon védik a vagyonukat és a családjukat ezek az emberek. Az én házam, az én vállam típusú emberek.
a Zsugori Uram című versnek a karaktere az tulajdonképpen ilyen. Akkor van az üzletelő értékesítő típus, ő azt szerint értékeli magát, hogy mennyire eladható a piacon, az életben. Ezek nagyon jól csomagolják magukat ezek az emberek, könnyen vesznek fel felületes szerepeket, ennek megfelelően véleményüket és álláspontjukat könnyen megválogatják, vagy váltogatják. Ez az vagyok, akinek látni akarsz típus, hogy elmondott a rendelkező embereket akarná jelenteni. Ez a típus. Nem tudom, ki olvasta közületet például Jókai Módtól annak idején a kölszői emberfiai. Még ha el is olvassátok, akkor lehet, hogy azóta már ezerszer elfelejtettétek, mert ez nem egy annyira izgalmas könyv, azért lássuk be. Na már most, abban volt egy ilyen anya-lánya páros, akiket ide tudnék hozni, mint példát jól érzékelt típusokat, a Frankenhorst Alfonzin és Antoine anya-lánya típus, és ők voltak azok, hogy nagyon tipikus volt, hogy amíg ki nem tört a forradalom, addig bőszítették a magyarokat, hogy tessék harcolni, így, úgy, amúgy elmondatokat kiabálunk, ellátjuk a katonákat, mindenkit támogatunk, stb. Eddig ezen. És akkor abban a pillanatban, hogy fordult a kocka, győztek a franciák, és már nem volt mit csinálni, azonnal kicserélték a hátukon az zászlót, megadást mutatta, és fel se ismerték többé a katonákat, a magyar katonákat, akiket addig bátorítottak, támogattak, stb. Tehát, hogy ők ilyen szinten voltak ebben, hogy mértékesítőek voltak, üzleteltek úgymond a saját személyiségükkel is, annak mentén, hogy nekik mi a preferencia, mi a jó az adott helyzetben. A termékeny alkotó az egyetlen egészséges, és az utolsó típus, akit az előbb ki is emeltem. Azt mondják, hogy náluk középpontban a gondolkodás van, a szeretet, a munka, a család, az otthon. Mindenkiben a lényeget próbálják megkeresni, és próbálnak mindent megérteni. A képzeletek és a szeretet segítségével új dolgokra is lesznek képesek. Hát eléggé pozitívan hangzott ez a leírás, és talán nem is lepődünk meg azon, hogy szerint ők az egyetlen pozitív és egészséges embertípusok emberek közül. Egyébként a későbbiek során alkotott egy hatodik karaktert is van, ami tulajdonképpen egy ilyen típuspár egyben, ez a nekrofil biofil, aki az első a halálhoz vonzódó, a másik életigényű típus, de azt mondja, hogy ennek semmi köze nincsen a Freud-féle életösztön halálösztön koncepcióhoz, amiről annak idején beszélgettünk. Freudnál vagy Frommnál ehhez képest az életigénylés lesz az elsődleges. A halálhoz vonzódás csak akkor fog megjelenni, hogyha az élet előtt feleségek szenvednek. Én nem fogom ezt a típuspárt még megkérdezni, hogy nekrofil biofil, stb. Nem fogom ezt külön megkérdezni, de arra viszont kíváncsi leszek, hogy ki volt az egészséges típus, és azt hogyan hívták, és miért ő az egészséges típus. De ezt tudnotok kell megindokolni, hogy a gondolkodás, a szeretet, a munka, a család, az otthon, mint központi témák meghatározták azt, ahogyan a termékeny alkotó embertípus gondolkodott a Fromm-féle működésekben. Hát Erich Fromm egyébként a nevelésről is elég sokat gondolkodott. De egy kicsit nyakatekert volt a gondolkodásmódja. Például azt mondtam, mivel ma már nem biztos, hogy egyetértenétek, hogy mindennek az a lényege, hogy a gyerek mindent megtegyen a politikai és gazdasági rendszer fennmaradásáért, és ezzel szemben azt is mondja, hogy a társadalmat torzítja, akadályozza az ember, mert hogy olyan igényeket támaszt a társadalom az emberrel szemben, melyek ellentétben állnak az úgynevezett humán specifikus szükségleteivel, amiket meg is beszéltünk. A társadalom megfoszt minket az emberi mi voltunktól, robotot, rabszolgát, senkit csinál belőlünk,
Szerinte az a társadalom, ami nem képes az emberi igényeit kielégíteni, az egyenesen megfelelő. Igen, volt is neki egy ilyen cikke, hogyha nagyon ráértek, és éppen semmi dolgotok nincsen, akkor esetleg is olvashatják. A neurózis egyéni és szociális forrásai című cikket, kifejezetten erről volt. Hát a neurózis kialakulásának maga egyébként, és ezt így zárójelben jegyzem meg, hogy szerinte egészen más, és nem az Ödipus komplexus, ahogy azt ugye Freud mondogatta. Szerinte a tekintély iránti megalázottságból és félelemből ered ez a konfliktus. Tekintélynek van racionális és irracionális formáját Fromm szerint. Racionális, hogy valaki elért egy olyan dolgot az életben, amiért a többi ember fel is néz rá. Az irracionális pedig, hogy hatalmon alapul, hogy félelem is tisztelet van mögötte, az a fontos, hogy valakitől félnek el és tisztelik el. Hát a tekintéllyel ő szeretett foglalkozni, hogy ez társadalmi szinten hogyan jelenik meg, hogy az embereknek úgy kell élniük, hogy a társadalmat szolgálják, viszont annyit is kell azt, hogy éljenek, meg kötelességből tegyék ezt. Ki kell alakulni bennük egy belső kényszernek, ami arra sarkalja őket, hogy szolgálják a társadalmat, és hogy ezt a belső kényszert növeléssel lehet a legjobban kialakítani, a szülők fogják átadni. A gyerek számára a szülő jelenti majd az irracionális tekintélyt, és a szülők képviselik a társadalom által kiszabott tekintélyformát. Ezzel egyetlen egy nagy gond van Freud szerint, vagy Fromm szerint, hogy nem arra születünk, hogy megtörjünk és alárendelődjünk. Hát azért egy gyerek mindig megpróbál majd szembeszállni a szülővel, ebből lesznek a nyomai, és ezek állnak majd minden egyes neurózis mögött. És ahhoz, hogy a szülő valamiféle hatalmat tudjon gyakorolni a gyerekek felett, úgymond a legyőzésének az eszköze majd a bűntudatkeltés lesz, viszont sajátos feltételek is kellenek majd ahhoz, hogy neurotikussá tudjon válni az ember. Neurotikus változó ember. Freud azt is mondta, hogy vannak személyiségjellemzők, amik hajlamosítanak rá, hogy valaki neurotikus legyen. Például, akkor egy gyerekben nagyobb a szabadság iránti vágy, a társadalomban az irracionális teljesítmény, és ennek megfelelő családban is. Az irracionális tekintély, akkor egy defekt állapot jön a létre. Az emberben, tehát az ember akkor nem lesz szabad, önálló, és képtelen az alkotásra. Olyankor lesz valaki automatizált emberi, akik soha nem élnek át semmi. Hát most erre mondok neked egy példát. Például, hogyha az irracionális erő működik a családon belül, hogy az apának mindenben mindig igaza van, de még olyan szinten is, hogy az anyát is lenyomja, és hogy neki kell mindenkinek alárendelődni, és senkinek nem lehet véleménye hozzá képest. Tehát olyankor azért el kellett gondolkodni, hogy ez egy ilyen irracionális szintű tekintélygyakorlást jelent, ami nagyon átnyomja az egyént, és kiöli belőle a kreativitást, és az egyediséget. Erre mondta azt, hogy ez egy ilyen automatizált életformát fog eredményezni. Frommi ödipális kontextus a gyerek küzdelme a szülők által képviselt irracionális tekintély ellen. Fromm megalkotta a fejlődésben tökéletes társadalmat, és a Marx-féle szemléletet tükrözni, hogy belegondoltak, hogy ki van közültek jobban képben a körével, akkor ez meg jusson eszébe, tehát ez a munkamegosztás, együttműködés, ez a fajta szemlélet az, amit így Marx-tól egy az egyben úgymond át is vett. Na, és hát nagyon-nagyon a vége felé járunk az időknek, nagyon-nagyon kis időnk maradt, és ebben a pici időben egy szöszlönetére fogom megemlíteni csak Erik Erikson, akiről már lehet, hogy hallottatok más óráitok keretein belül, mégpedig azért, mert ő volt az, aki szakaszokra osztotta be az emberi életet, és lehet, hogy erre emlékeztek még bizalom a bizalmatlansággal szemben,
a szégyen az autonómia és kétel érzésével szemben, szégyen és kétel az autonómia érzésével szemben, kezdeményezés a bizonytalansággal szemben, stb. És hogy itt mindig minden szakasznak meg volt a központi feladata, valamit ki kell fejleszteni magában a gyereknek, embernek, és akkor lehet az adott szakaszon túl menni. Mindig életkorra lebontva, mint ahogy Freudnál láthatjátok, meg voltak ezek a szakaszok, és ha ezt a készséget ki tudta fejleszteni, akkor ez egy pozitív kimenetele volt a szakasznak. Viszont, hogyha elakadt ebben a feladatrészben, akkor negatív kimenetele előre, majd más néven mondhatjuk így is, hogy létrejött a krízis. És hogy Eriksonnak ez az elmélete, ez máig nagyon népszerű és fontos, tehát hogy ő például ilyen szakaszosan képzelte a személyiség elművését és működését. Jól van. És hát ahogy sejtettem, hát Eriksont egyébként nem fogom külön kérdezni. És csak említés szintén mondom el, mert van egy olyan feltételezésem, hogy más tárgyakból már átvettétek Eriksont, és nem akarom ismételni magamat, de talán annyi, hogy nála, hogyha csak egy mondatban kéne összefoglalni a lényeget, az annyi lenne, hogy minden korszaknak, minden életszakasznak megvan a maga feladata, és minden azon áll, hogy a fejlődés is azon áll, hogy tudjuk-e teljesíteni ezt a feladatot, ahogy sem. És akkor Alfred Adlerrel fogjuk majd folytatni a legközelebbi alkalommal. Fogok nektek hozni egy könyvet, amit most is ide készítettem, abban reményem, hogy hát jut rá időn. Ez a Vállaltál bátran önmagad című könyvet, ami teljes mértékben a humanisztikus pszichológiára és az adleri gondolkodásmódra épül fel. És ezt nagyon jó szíven ajánlom. Én azt gondolom, hogy ez alapján sokkal könnyebben meg lehet érteni az adleri tanokat. Azért is akartam rá hosszabb időt tenni majd, mert azt gondolom, hogy nagyon fontos gondolatai vannak, amiket szépen be tudnak is építeni magatokba. Úgyhogy én majd vissza fogom nektek hozni, és akkor már igazán a végére érünk lassan ennek az elméleti résznek, már tényleg csak a fenomenológia és a humanisztikus pszichológia lesz még hátra, és utána már így sokkal könnyebbé válik az anyagok ráadásul, hogy utána már itt tényleg a végére érünk, és nem kell ezzel többet kínlódnotok. Nagyon-nagyon dióhéjban annyit mondok, hogy Adlernél, amik új szavakat érdemes megjegyezni, akkor ezzel segítek abban, hogy egy kicsit könnyebben átlátni majd az új tananyagát, hogy mi az az individuális pszichológia. És tudatokkelő és kritizáltat vagyok, és olyan fogalmakat használnak, mint éles stílus, kisebb rendőrségi érzések, aztán egészséges, normál emberre jellemző éles stílus, kisebb rendőrségi komplexus, hibás éles stílus, fölényre törekvés, fölény komplexus, közösségi érzés. Mit gondolt ő a tudattalanról? És hát amit én nagyon-nagyon szeretek vizsgálni, egyrészt, hogy lehet az éles stílust feltenni, és ami még Adlernél egyediség, az a testvérsorrendnek a vizsgálata volt még pluszban. És akkor ezen felül majd még mondok egy pár gondolatot, hogy hogyan érdemes élni az ő személyete szerint, mit gondolt, hogy a támasztott tanárt elméletei, mi volt ebben érdekesség. Azért hoztam be ezt a könyvet, amit szerint mutattam egyébként, mert az egy fiatal embernek, meg egy ilyen idős életében már nagyon is megtért határozott embernek a vitájáról szól tulajdonképpen. Ez egy olyan fiatal ember a főszereplő, aki akár bármelyikünk lehetne, ezt mondhatnám. Tehát aki tele van kérdésekkel a világról, aki nem nagyon érti, hogy így alakultak a dolgok. És
és szüksége van egy megértésre, akár a filozófia mentén, hogy tudjátok, ezek a tipikus kérdések, hogy érdemes jól élni, hogy egyáltalán élni, mire figyeljünk, mi ösztönözzön bennünket, mi a mi utunk, stb. Mi a boldog élet, hogy kell boldognak lenni, hogy kell szabadnak lenni, ennyi áll elrászorításában, amiről ez a mai világ szól, és itt ilyen fantasztikusan jó idézetek találhatók benne, annyira, hogy összesen már elkezdenék eladni nektek egy videón belül ezt az anyagot, de nem akarnak ezzel frusztrálni, mert szerintem ez így is, tehát, hogy nem arányaiban nem vettünk át olyan rengeteg embernek, mivel létformét és romot vettük át, de azért ez mégis így egy kicsit sok volt, és azért azzal nyugtatni, hogy mindenki, hogy a következő oda már végesen könnyebb lesz, úgyhogy ne féljetek, mondjatok meg, emberséges és humánus formában fogom zajlani a vizsga, igyekszem mindenbe támaszt venni és segíteni a társaságot. Akkor én nagyon jó felkészülést kívánok mindenkinek, és köszönöm, hogy velem tartottatok ma. Innen fogjuk folytatni legközelebb, és eddig is vigyázzatok magatokra, vírusmentes napokat kívánok mindenkinek, közben kilépek ebből a megosztott képernyőből, és így a legjobbakat kívánom, tényleg vigyázzatok magatokra, egymásra, és sikeres felkészülést ebből az anyagból. Én remélem, hogy egy kicsit azért meg tudtam hozni hozzá a kedveteket. Szép estét!